A dél-afrikai fégyel világbajnokságon ismerkedtem meg José Caladóval, a portugál szövetség alelnökével, aki Dél-Afrikában a saját csapatuk csapatkapitánya és egyben horgásza is volt. Az ő meghívásának köszönhetően vagyunk most itt, amely nagyszerű lehetőséget nyújt egy újabb horgászkultúra megismerésére. Portugáliában is egyre népszerűbb a fégyerezés, egyre többen választják itt is ezt a módszert, azonban teljesen másként horgásznak, teljesen másként fégyereznek, mint mi. Ez a természeti adottságaik miatt van, ugyanis nagyon kevés intenzíven telepített tavuk, vagy egyáltalán tavuk áll a rendelkezésre. Nagyon sok viszont a folyóvíz, és itt főként márnára horgásznak. Erre készülünk mi is, és ezzel együtt elérkezett az ideje annak, hogy bemutassam vendéglátomat, José Caladót. Bom dia, José! Bom dia, Gábor! Bem-vindo a Portugal! José, kérlek, mutasd be nekünk ezt a vízterületet, ahol horgászni fogunk. Estamos em Portugal. Esta é a linda cidade de Chaves. É conhecida pela pesca como sendo local com realmente muitos barbos. É local bastante aprazível. É possível de ver que temos aqui sítio que foi construído exclusivamente para a pesca desportiva. Vamos praticar aqui hoje uma pesca que é à base de modalidade de feeder, que é muito conhecido neste momento já nesta zona aqui em Portugal. Esta parceria que estamos aqui a ter e este convite que surgiu com o Gábor tem a ver com mostrar pouco de Portugal e o que é a nossa pista e o que é a nossa pesca, e também, tendo em conta que ele faz ricos vídeos a nível de pesca desportiva, vamos mostrar como é que se pesca aqui em Chaves, mostrar as nossas espécies, mostrar os nossos sítios, o nosso país, que acho que vale a pena, e vale a pena também todos a nível mundial verem este local. José, mit fogunk a horgászat során használni? Vamos usar isco muito popular em Portugal, que é o asticô. Nesta pesca não usamos qualquer tipo de engodo, só asticô. Neste caso vai ser colado com pouco de gravilha para darmos peso às bolas que vamos usar e ao fim e ao cabo colocar no feeder com peso por causa da corrente que está neste momento. Temos aqui já o asticô pronto para limpar. Isto é asticô, portanto, de fabrico nacional. É muito importante que seja bom asticô e pesado, porque vai ser necessário também tratá-lo convenientemente, ou seja, vamos ter que o limpar e preparar para a pesca. Vamos iniciar o processo de limpeza do asticô. Temos aqui duas redes, uma mais fina e uma mais grossa, para os manter depois num processo de secagem que vai ser necessário para iniciar a nossa pesca. Portanto, basta tirarmos, então, vamos proceder à limpeza, neste caso no crivo mais grosso, e vamos passá-lo para o crivo mais fino. Vão ser precisos cerca de 5 litros de asticô para uma prova de 5 horas. A isto vamos juntar depois pouco de gravilha para dar peso e com a cola formar o nosso, ao fim e ao cabo, engodo para a pesca. Este é o nosso asticô, está pronto quase para pescar. Neste momento vamos deixá-lo aqui algum tempo ao sol para que ele limpe e para que fique com menos gordura, para ser mais fácil proceder depois ao método de colagem. Vamos iniciar agora o processo de colagem dos asticôs. Temos aqui o nosso asticô já totalmente limpo. Temos aqui gravilha, água e goma arábica. Isto é fácil. Adicionamos a nossa cola. Gábor, os asticôs estão prontos, podemos começar a pesca.
Já está aqui a colagem perfeita. Ez igen. Ez egy tökéletes márnabomba. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy hogyan reagálnak majd a halak. Látszik, hogy a csontragasztás nagymesterei ugyanis egy mozdulattal könnyedén összeáll, de ugyanakkor mégsem ragacsos, hanem olyan érdekes, laza szerkezetű az egész. Tehát látszik, hogy a féderkosaras horgászathoz optimális állagúra van ragasztva. Könnyedén belenyomható, de szerintem mégis gyorsan fog oldódni. Pont úgy, ahogy itt kell. Na hajrá, kezdjük a horgászatot! Boa pesca! Oké. São peixes com muita força, a água está muito fria, é uma pesca brutal. E com esta corrente ainda mais agradável se torna pescar aqui em Chaves. Barbo de Chaves. Este é o meu primeiro barbo e o Gabor também tem um ferrado. Esta pesca é magnífica. Aí está. Vamos continuar. És megvan. Hihetetlen. Az első dobás, és már is egy gyönyörű márna a szákban. Ó, gyönyörű sötét színű hal. Igazi izom, kolosszus. Látszik, hogy kristálytiszta a víz, amelyben él, hiszen a hal olyan sötét, amit egyébként a magyar vizekben nem szoktunk meg. Ott sokkal világosabbak, fényesebbek a halak, de hát nyilván a víz tisztasága sem azonos. Várjuk a következőt. Nagyobbnak érkezik. Sokat nem tudtam magam felé húzni.
az 5. Márna kifogása után még távol álljon tőlem, hogy azt mondhassam, hogy garantáltan tudom, miként kell itt helyben márnát fogni, de José instrukcióit figyelembe véve, illetve a saját praktikáimat ötvözve, most 3 halat sikerült úgy egymás után fognom, hogy utolértem Josét, hiszen neki is 5 darab hala van, meg nekem is. Ennek az egyik titka az, hogy a horogra, ami a körülményekhez képest a lehető legkisebb, elsőként egy szem vörösdémon fantázia nevű, azaz eper ízesítésű lebegő csontit tettem föl, majd emellé egy szem élő csontit az orrába tűzve. Így módon néz ki a csali. Ez a vízben lebeg, azonban az erőteljes sodrásnak köszönhetően garantáltan lekényszeríti a folyó sodrásának ereje pont oda, ahol a márnák várják. Egy rendkívül egyszerű végszeléket használnak az otthon bevált módon, a kosár viszont az a kosár, amelyet Josétól kaptam. Ez egy 50 g-os, az alján damillal némiképp bezárt kosár, amely meglassítja a ragasztott csontnak a kioldódását. Ez látszólag egy rendkívül egyszerű horgászat, azonban egyértelmű, hogy itt is a titok a részletekben bújik meg. Tehát azokkal az apró finomságokkal, konkrétan a lebegőcsontival, vagy a befenekelt kosárral már is több kapást tudunk elérni. Én minden esetben egy fix támpontot próbálok meg célozni, és kiakasztott zsinórklipsszel garantáltan mindig a végszelékemet egy helyre tudom dobni. Azonban a berobás után azonnal kiakasztom, mert a kapás annyira erős, annyira határozott, hogy nem tudnám olyan gyorsan kiakasztani az ósó klipszéből a főzsinort, mint amilyen gyorsan a hal le ne tépni az előkémet. Még akkor is, hogyha 19-es, vagy 20-as, vagy még attól vastagabb horogelőkét teszek fel, ugyanis a mederfenék köves, és a köveknek nekihúzva szinte azonnal elvágja a márna, a menekülő márna a horogelőkét. Így viszont biztos mindig visszatalálok az eredetés helyére, hiszen a fehér zsinórjelölő filc által hagyott jel pontos támpontot ad arra, hogy hova kell legközelebb visszaakasztanom a főzsinort. Ráadásul ezt már fárasztás közben is meg tudom csinálni, hiszen kapás után, amikor a hal zsinort lopva több métert az eredetés helyéről távolodva elmenekült, vagy amikor már az erejéből veszített, és fárasztás közben húzom visszafelé, akkor a jelet elérve vissza tudom akasztani a főzsinort a megfelelő helyre. Kapás megérkezése előtt gyakran lehet érezni egyébként azt, hogy ütögeti a márna a kosarat, ahogy a kosárból oldódnak ki a csonti szemek, próbálja meg összeszedegetni, majd röviden nem sokára megérkezik a kapás is. Vagy nem. Kapások nagyon agresszívek, ellenállás nem tűrően ragadja meg a hal a csalit. Hogyha be lenne akasztva a főzsinór a klipszbe, az ósó klipszébe, akkor nagyon kevés esély maradna arra, hogy ezt meg is lehessen fogni. Megérkezett a főzsinór jelölt része, a hal eddigre már fáradt annyit, hogy gond nélkül vissza tudtam akasztani a helyére. Így a következő dobás is hajszálpontosorra fog majd kerülni, ahova szántam. A víz alig 5 fokos, tehát nagyon hideg, a hegyekben elolvadó hólé miatt. Ennek ellenére a halak mégis nagyon erősek, a kristálytiszta oxigéndús víznek köszönhetően. Egyelőre nem túl nagyok, maximum 1-1,5 kilósak lehetnek. Agora vamos experimentar usar produto do Gabor, da Aldourado, que é uns asticôs naturais, mas em modo seco. Eu vi este primeiro contacto com isto na África do Sul, quando estive lá com ele. Neste momento o Gabor está a fazer uma excelente pesca, utilizando isto natural em conjunto com mais 2 asticôs. Vamos agora fazer a mesma experiência, a ver se também resulta. Este asticô também tem sabor e também deixa uma ligeira névoa de cor dentro d'água. Vamos experimentar.
Os peixes são muito agressivos. Assim que cai o asticô dentro da água, são toques brutais. Este barco foi tirado então com 2 asticôs vivos e com um asticô então seco, com sabor a morango. Uma picada extremamente forte. A bedobástól alig telt el körülbelül 10 másodperc, és itt a következő márna. Nagyobb bacskának ígérkezik. Gyönyörűen tompítja a bota alkilonásait. Nem is kicsi hal. Talán az eddigi legnagyobb. Ha nem is sokkal nagyobb, de egy fél kilót ráver az eddigiekre biztosan, ha nem többet. Oh. Gyönyörű, szép, sötét színű márna. A szegedi technika itt is működik. Láttam több halat itt a part közelébe, olyan 6-7 méterre fordulni, és megpróbáltam rádobni, ez a negyedik 5 dobásból. Ráadásul semmivel sem kisebbek, mint a túloldalt, sőt. Az első napi márnázó lecke a vártnál is jobban sikerült. 2 szágfejnyi igazi vadvízi hal, gyönyörű márnák. Gyorsan vissza is engedjük őket, azonban ezzel még nem ért véget a portugáliai horgászat. Holnap a városon kívül egy még vadabb helyszínen talán még nagyobb halakra horgászhatunk. Obrigado, José! Nada, sempre às ordens.